Az 1848-49-es forradalom és szabadságharc Magyarország történelmének meghatározó eseménye. Március 15-e nemzeti ünnep. Ilyenkor minden magyar szívébe az emlékezés költözik, és melegséggel gondolunk Petőfire, Batthyányira, Kossuthra és Bem Józsefre, és azokra az emberekre, akik bátran kiálltak hazánk szabadságáért. Az ünnep méltóságához híven emlékezett falunk is az eseményre. Köszöntöm az önkormányzat, a pártok, a civil szervezetek képviselőit, akik elhelyezik a kegyelet és emlékezés koszorúit.
koszorúzás után a fáklyás menet a művelődési házba indult. Ünnepi beszédet mondott Vona Tamás alpolgármester úr. A hagyományhoz híven ünnepi műsort adtak iskolán tanulói, majd az ünnepséget a Búzavirág népdalkör produkciója zárta. Tisztelt ünnepét az Önhöz! Köszönöm, hogy elfogadták az önkormányzat meghívását, köszönöm, hogy együtt ünnepelhetünk. Az ember életében meghatározó szerepe van az ünnepnek, mert arra szólít bennünket, hogy emlékezzünk, emlékeinkből nyerjünk ösztönző erőt. Találjunk új célokat, hiszen a múlt megbecsülésén át visszatudt a jelenik. Március 15-e ennek megkérdőjelezhetetlen megtestesítője. Múlton nyugszik a jelen, s azon a jövendő, mondta Széchenyi. Ezért emlékezünk meg minden évben a forradalom eseményeiről és hőseiről. Ha megkérdezünk egy magyar itthon, vagy bárhol a világban, hogy melyik a magyarság legnagyobb nemzeti ünnepe, a válaszadók legnagyobb része gondolkodás nélkül azt fogja mondani, 1848. március 15-e. Miért érezzük magunkénak, miért szeretjük március 15-ét? Azért, mert ez az a nap, amelyre minden magyar ember büszke. Büszke is lehet, mert a március ifjak példaértékű cselekedetet hajtottak végre, amikor szembeszálltak az elnyomó hatalommal, és nem félve a megtorlástól, a tiszta szalonak erejével indultak harcba. Azért is miénk ez az ünnep, mert ha meghalljuk ezeket a szavakat, Pilbox kávéház, Landerer Blonda, Nemzeti Múzeum, március ifjak, szabadság, akkor ezekről a szavakról minden magyar embernek ugyanaz jut az eszébe. 1848. március 15-e. Ezen a napon Petőfi, Jókai és Vasvári vezetésével egy marokkói fiatal írástudó elindított egy lavinát, amely megváltoztatta a nép életét. Erőt adtak 1848-ban, és 164 év elteltével erőt adnak ma is, hogy higgyünk magunkban, és legyünk büszkék magyarságunkra. Azért is szeretjük március 15-ét, mert példaképeket kaptunk általa. Olyan hősöket, akiknek nevét csak töredékekben olvashatjuk a könyvekben. Azonban azt tudni kell, hogy a szabadságot nem egy arctalan tömeg vívta ki. A szabadságot az alkotni képes, közös célokért tenni akaró egyének teremtették meg. Ők tetteikkel bizonyították, hogy bár egynek minden egész, soknak semmi sem lehetetlen. Nemzet összetartásunk tudata 1848 óta a leggazdagabb erkölcsi, szellemi és érzelmi erőforrásunk. Szeretjük a forradalmat, mert nemzeti szintre teremtett. A pirosat, a fehéret, a zöldet. A trikolor azóta a magyarság egyik jelképe. Tudnunk kell, hogy a színek mit jelentenek. A piros az erőt, a fehér a hűséget, a zöld a reményt. Erő, hűség, remény. Ezt választotta a magyarság saját eszményének. Ez a hármas eszmény segítette azóta is a nemzetet a nehéz, olykor országpusztító történelmi viharok átvészelésében. Jelképet is kaptuk a kokárdát. 1848. március 15-én a pesti forradalom estéjén, a Bánkbán előadásán
Jókai Mór így szónokolt a színpadon. Látjátok ezt a háromszínű tűfokádát itt a mellemet? Ez legyen a mai dicső nap jelképe. Ezt viselje minden ember, ki a szabadság harcosa, ezt különböztessen meg bennünket a rabszolgaság zsoldos vadától. Két napon a forradalom kitörése után Jókai így jósolta meg. Míg magyar él, míg szabad ember él a gomban, kegyelettel fognak visszagondolni ez évre, annak történelmére, a történetalkotó alapjai. Sajószögeden ebben az évben is beteljesül Jókai jóslata. Köszönöm, hogy együtt ünnepelhetünk, köszönöm, hogy meghallgattak. Fogadják szeretettel a Sajószögedi Kölcsei Ferenc Körzeti Általános Iskola és Alapfokú Művészetoktatási Intézmény diákjainak emlékműsorát. A műsort összeállította és a diákokat felkészítette Kertészné Bozó Gabriel. Képviselet alapján nemzeti bankot,
A katonaság ezt vigyék meg az alkotmányra, magyar katonáinkat ne vigyék külföldre, a külföldieket vigyék el tőlünk. A politikai státuszfoglyok bocsátassanak szabadon, Unió, Erdély és Magyarország között. Ezen jogokat követelje a nemzet, és bízon ön erejében és az igaz ügy Istenében. Egyenlőség, szabadság, testvériség. Helyes! Elfogadjuk és akarjuk! Éljen! Éljen a szabadság! Éljen a szabadság! Talpra magyar, hí a haza! Itt az idő most, vagy soha? Rabok legyünk, vagy szabadok? Ez a kérdés, válasszatok! A magyarok istenére esküszünk! Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk! Éljen a szabadság! Éljen az egyenlőség! Éljen Petőfi! Magyar történet múzsája! Vésődj sok álnyugodott, vedd fel azt, s örök tábládra vésd fel ezt a nagynapot! Nagyapáink és apáink még egy század elhaladt, nem tevének annyit, mint mi 24 óra alatt. Magyar történet múzsája! Vésd ezeket kövedre, az utóvilág tudtára, ott tanáljon örökre! És a Citerezenekar közös műsorát. Karvezető, Bobvár Dezsonyi képviselőasszony, verset mond, Szabó László. Magyar vagyok. Magyar vagyok. Legszebb ország hazám az öt világ rész nagy területén. Egy kis világ maga. Nincs annyi szám, ahány a szépség gazdag kedvé. Van rajta bérc, amely tekintetet véd, a Kaszpi-tenger habjain is túl, és rónasága, mintha a föld végét keresnék, olyan messze-messze jég. Magyar vagyok, természetem komoly, mint hegedűink első hangjai. Ajkamra felfelröppen a mosoly, de nevetésem ritkán hallani. Ha az öröm legjobban festi képen, magas kedvembe sírva fakadok, de arcom víg a bánat idejében, mert nem akarom, hogy sajnáljak. Magyar vagyok, büszkén tekintek át a múltnak tengerén, ahol szemem egekben nyúló kősziklákat lát. Nagy tette ide bajnok nemzetem. Európa színpadán mi is játszottunk, és miénk nem volt a legkisebb szerep. Úgy rettegé a föld kirántott kardunk, mint villámot éjjel a gyerek. Magyar vagyok? Mi most a magyar? Hold dicsőség halvány kísértetek. Föl-föl tűnik, s lebukik nagy hamar, ha vert az óra odva mélyben. Hogy halljak? A második szomszédig, alig, hogy küldjük életünk messzét, és saját testvéreim, kik reán készítik a gyász, s gyalázat fekete mezét. Magyar vagyok, s arcom szégyenbe ég. Szégyellenem kell, hogy magyar vagyok. Itt mi nálunk nem is hajnalik még, holott máshol a nap már úgy ragyog. De semmi kincsét él érte világon. El nem hagynám én szülőföldemet, mert szeretem, hőn szeretem, imádom, gyalázatába is nemzetem.